cirkuszi fotózás az hasonlít a sportfotózáshoz. Fotósoknak is körülbelül ugyanolyan nehéz elkapni azokat a pillanatokat, mint a sportfotósoknak, mert itt is gyors mozdulatok vannak, hirtelen változik a helyzet. ...2008-ban egy barátom Iker gyerekeivel látogattunk el a fővárosi nagy cirkuszba, és akkor pont itt ezeken a székeken volt szerencsém ülni, ahonnan nagyon jól be lehet látni a függöny mögé. Akkor fogalmaztam meg magamban azt, hogy ez nagyon érdekes volna egy fotóriport témájának, hogy mégis mi történik ott a függöny mögött. Egy teljesen ismeretlen területre kerültem, úgyhogy megpróbáltam ott is nem ajtóst túlrontani a házba, hanem szépen bejárni azt a normál utat, ahogy egy artista is bekerül a fővárosi nagy cirkuszba. Úgyhogy először a artista képzőbe mentem, annak is a gyakorló termébe. Ott kezdtem el az artistákat gyakorlás közben fotózni. Persze itt a manésban már rendkívül modern lámpák és nagyon komoly fénytechnika kíséri az ő előadásukat, de hátul, amíg készülnek, amíg bepróbálnak, addig még egy 50 évvel ezelőtti légkör veszi őket körbe. Nagyon jó dolog, hogy itt Budapesten van Kelet-Európa egyetlen kőcirkusza, mert jellemzően tőlünk nyugatabbra csak sátorban lépnek föl az artisták. Úgyhogy emiatt azért nagyon szeretik ezt a helyszínt, nagyon szeretik a fotóimat, mindig elviszik magukkal, hogy többször láttam már más cirkuszos kiadványba a képeimet, gondolom az artisták adták oda, hogy azzal reklámozzák magukat. A képeken még nagyon sok egzotikus állat is szerepel. Ezek valószínűleg a közeljövőben egyre kevésbé fognak megjelenni a cirkuszi manésban, úgyhogy már csak ezért is ez egy kordokumentum, és a jövő generációjának egy nagyon izgalmas olvasmány lesz, hogy hogy is nézett ki a cirkuszban az állatok szereplése. Két évente itt Budapesten rendezik meg az egyik híres cirkuszfesztivált, ahova eljönnek a világ legjobb artistái. Nem csak riportfotókat csinálok ezeken a fesztiválokon, hanem külön portré képeket is. Ezzel is megörökítem az ő kisugárzásukat, hogy majd 20-30 év múlva is megnézhessék őket a akkori cirkuszrajongók. Az elmúlt 5 évben több mint 5-ször nyertem a cirkuszos fotóimmal a sajtófotó pályázaton díjakat. Ezeket a sorozatokat többféleképpen neveztem el. Volt már az a címe, hogy a cirkusz láthatatlan lelke, vagy cirkusz a függöny mögött, és ezt a címet adtam a fotóalbumnak is, mert talán így tudom a legjobban azt kifejezni, hogy miről is szól ez a fotósorozat. A cirkusz épületnek valószínűleg a közeljövőben itt, ezen a helyszínen vége lesz. Én ezzel nem szeretném befejezni a cirkuszi fotó sorozatomat, mert ahogy ez itt befejeződik, úgy kezdődik egy új. Úgyhogy egy új fejezet indul majd, és azt is szeretném majd a jövőben megfotózni.